Csia Gabriella vagyok, a Sangreal Boxer Kennel tulajdonosa és alapítója. 10 éves koromban találkoztam először a boxerrel, de akkor még nem lehetett boxerem, és akkor eldöntöttem, hogy ha egyszer nekem lehet kutyám, akkor biztos, hogy a boxer lesz az én kutyafajtám. Aztán utána nem sokkal később volt rá módom, hogy vásároljak egy boxert. Ez 2001-ben volt, és hát azóta töretlenül imádom és szeretem a boxert, és egyre több boxerem lett, majd utána először elkezdtem velük egy kicsit dolgozgatni, vittük magunkkal mindenhova a kutyákat, aztán utána kitaláltam, hogy akkor legyen nálunk egy gyalom, és így jött létre ez a Sangreal Kennel név is, és azóta folyamatosan tenyésztjük ezt a fajtát, kisebb-nagyobb sikerekkel részt veszünk kiállításokon is. A boxer egy német eredetű fajta, 2 kutyából tenyésztették ki, az egyik az a kicsi bikaharapó, a másik pedig a brabanti bikaharapó. Egy sportos kutyát próbáltak kitenyészteni a németek, egyébként a boxer a 2-es fajtacsoportba tartozik, ezen belül is a 2-es szekcióba, ami a molosszusok munkavizsgával. Elsődleges cél a boxer kitenyésztésénél az volt, hogy a hajtókutyák által felhajtott vadat a boxer elfogja és megtartsa egészen addig, ameddig a vadász oda nem ér és el nem tudja ejteni a vadat. Utána későbbiek során diákok, gyerekek mellé tartották nagyon nagy előszeretettel a boxert, mivel a boxer imádja a gyerekeket, és nagyon, nagyon sportos kutya, pont ezért nagyon, nagyon jól el van a gyerektársaságban, mindemellett vigyáz rájuk, azért el kell mondani azt is, hogy gyereket kutyával együtt soha nem hagyunk egyedül, viszont nagyon, nagyon jól ki tudják egymást egészíteni, tudnak egymással játszani, közösen tudnak, főleg fiatalok sportolni a kutyával. Mindemellett azért el lehet mondani azt is, hogy a boxer egy őrző-védő fajta, tehát a boxernek nagyon, nagyon hozzátartozik az életéhez az, hogy a családot és a házat, illetve a házhoz tartozó udvart őrzi. Ezért azért mégsem mondhatni azt, hogy ez egy játékkutya. Nagyon-nagyon ragaszkodik a boxer a családjához. Az idegenekkel többségében bizalmatlan, de egy idő után azért megszokja azt, hogy ott van valaki, viszont kifele nem biztos, hogy bárki ki tud menni egyedül, hogyha esetleg bejön. A boxer egy nagyon-nagyon karakteres kutya. Olyannak javaslom a boxer vásárlását, aki aktív életet él, szereti a kihívásokat, ugyanis a boxer az egy örök gyerek marad, tehát a boxer az egészen kicsi korától, akár a 10 éves koráig folyamatosan pörög, 100%-on pörög, és utána körülbelül mondhatjuk azt, hogy 100%-on pihen. Tehát ha az embernek egy boxere van, ő sosem fog unatkozni, és bármilyen rossz kedve, jó kedve, bármilyen hangulata van, a boxer az mindig jön, neki mindig mindenben részt kell venni, őt semmiből nem lehet kihagyni. Olyan ember vásároljon boxert, aki ezzel így együtt tud élni, hogy egy mindenlébe kanál kutyája lesz. Ennek persze megvannak azért az előnyei is, tehát hogy ez előny és hátrány egyben, mert egy nagyon, nagyon emberközeli kutya a boxer, nagyon-nagyon szeret velünk lenni, nagyon szeret odabújni, szereti azt, hogyha
ha foglalkoznak vele, már csak az is elég neki, hogy az ember tévét néz, és akkor egyszer csak így ő odaül, és akkor oda beteszi az ember ölébe a fejét. Mindemellett azért foglalkozni kell vele a munka szempontjából is, ugyanis azért ez egy közepes méretű kutya, egy boxer kan körülbelül 30 kg, tehát kontrollálni is kell a kutyának az ösztöneit és az erejét. Pont ezért olyan embernek, aki nem elég karakteres, nem elég erős, azt semmiképpen nem ajánlom a boxernek a vásárlását. Viszont, hogyha gyerekek mellé szeretnék vinni, és megfelelően foglalkoznak vele, akkor egy csodálatos társ és egy kiváló gyermek tesztra válhat a kutyából, akár kan, akár szuka. Én úgy gondolom, hogy mind a kan, mind a szuka megfelelő családokba is, annyi, hogy kontrollálni kell a kutyának a viselkedését, és végtelen következetesen kell vele bánni. Meg kell tanítani olyan dolgokra, amik fontosak a későbbi együttélés szempontjából. Mindenkinek, aki tőlünk vesz kutyát, szoktam mondani, hogy ahhoz, hogy később együtt tudjunk élni a kutyával, jó, hogyha már egészen kölyökkorban elvisszük egy kutyaoviba vagy egy kutyasuliba, és akkor ott az oktató az elmondja azt, hogy hogyan kell a kutyával együtt élni, mit kell vele csinálni. Innentől kezdve utána akár 10 évig is össze tud dolgozni a kutya és a gazda, úgyhogy mindenki boldog, és nem okoz senkinek semmilyen problémát. A boxer bármilyen sportolásra alkalmas, akár mellettünk biciklivel tud futni, vagy hogyha az ember elmegy este futni a kutyájával, akkor 5-6 kilométert simán le tud futni gond nélkül. Emellett van a boxereknek egy kitartás próbája is, amit Németországban is csinálnak, ez egy 20 kilométeres bicikli mellett való futás. Igazából ahhoz, hogy egy Németországban boxert tudjanak tenyészteni, ahhoz ezt a vizsgát meg kell csinálni a kutyának. A boxer az egy közepes méretű, de erőteljes kutya, nem lehet sem túl könnyű, sem túl nehéz, nagyon izmos, plastikus izomzata van, és ezt egy robbanékony mozgásban tudja megmutatni. 2 színváltozatban tenyésztik, az egyik a sárga, a másik a csíkos. Születnek fehér kutyák is, de ezek nem a standardhez tartoznak. Őket általában hobbi célra szoktuk odaadni, illetve még így a színváltozatokkal kapcsolatban annyit kell tudni, hogy a szőrtakarónak az 1/3-ánál több nem lehet a kutyán fehér. Mindenképpen fekete maszkjának kell lennie a kutyának, mert ez adja meg a karakterét. És hát leginkább fontos a boxeren, ami magát a jellegét megadja, az a feje. A boxernek egy száraz fejének kell lennie, ráncoktól, bőrtől mentesnek, nagy szemének, nagy sötét szemének, és mindenképpen egy kedvességet, intelligenciát és élénkséget kell sugároznia, nem lehet sem szúros a tekintete, sem túlságosan kedves, egy nemességet kell sugároznia a boxer tekintetének. Nagyon fontos a kutyának az álla, illetve az, hogy a boxer előre harap, pont ezért is volt az, hogy meg tudja fogni ezeket a vadakat, és rá tudjon rendesen harapni, illetve hogy meg tudja őket tartani. Tehát a boxernek az alsó állkapcsa előrébb van, mint a felső, éppen ezért egy nagyon erőteljes harapásra képes. A boxer egy rövid szőrű kutya, ami azt jelenti, hogy sem a hideget, sem a melegét nem tűri túlságosan jól. Tehát én azt mondom, hogy 25 fok fölött ne nagyon mozgassuk a kutyát, illetve télen nem ildomos kint tartani. Abban az esetben lehet őt kint tartani, hogyha van neki egy megfelelően fűtött hely, ahova be tud menni, vagy egy nagyon jól szigetelt ház, mert nem szereti a meleget.
vagy a hideget ez miatt, a rövid szőr miatt. Alapvetően nem egy hosszú életű fajta a boxer, tehát aki boxert vásárol, az mindamellett, hogy lesz egy borzasztó cuki kutyája, figyelembe kell vegye azt, hogy a boxer az sajnos 8-9 évig él. Általában az első időben nincsen vele semmi probléma, utána az utolsó 1 évben aztán minden jön. Mindezért nagyon-nagyon figyelni kell a boxernek az egészségére. Ahogy mondtam már, nem szabad se túl hideg, se túl meleg környezetben tartani. Mivel rövid a szőre, ezért nagyon hamar észre lehet rajta venni, bármilyen bőr vagy szőr problémája van, és folyamatosan kontrollálni is kell ezeket a dolgokat. Minden egyes ápolásnál, amikor az ember így átkeféli vagy átsimogatja, akkor így meg kell nézni a kutyának a szőrét, hogy nincs rajta valamilyen elváltozás, mert sajnos nagyon hajlamosak a boxerek a bőrdaganatokra. Illetve még ami a boxernél problémás lehet, az a szív. Ezért javaslom azt, hogy mindenképpen olyan tenyésztőtől vásároljunk kutyát, aki nagy hangsúlyt fektet a szűréseknek a meglétére. Probléma lehet még a csípőízületi diszplázia, illetve sajnos a boxerek között nagyon gyakori az allergia is. Általában csirkére és a tápok közül a szójás tápokra szoktak allergiásak lenni, de ezek a problémák meg szoktak szűnni abban az esetben, hogyha az ember áttér egy másik etetési módra. A boxer tenyésztéséhez 2 szűrésre van szükség, 2 egészségügyi szűrésre. Az egyik az a csípőízületi diszplázia szűrése, a másik pedig a szívnek a szűrése. Fontos a boxernek a szemével foglalkozni, minden alkalommal, amikor van rá módunk, töröljük ki a könnyet a kutyának a szeméből, és mivel hogy nagyszemű fajta, ezért nagyon hajlamos a kutya arra, hogy csipásodjon, és érzékeny a szeme a porra is, tehát időközönként mindig meg kell törölni. Én azt szoktam mondani, hogy vagy kamillás, vagy körömvirágos teával szépen megtöröljük a kutyának az arcát. Fontos még az, hogy a fogait rendbe tartsuk, ugyanis neki eléggé erőteljes nagy fogai vannak. A kutyának a fülébe is minden alkalommal bele kell nézni, amikor van rá módunk, mert a boxer hajlamos a fülgyulladásra is, így sokszor derül ki allergiás tünet, hogy a kutyának be van gyulladva a füle, és akkor utána az ember elmegy az orvoshoz, és aztán egy pár kivizsgálás után kiderül, hogy a kutya allergiás valamilyen összetevőjére a tápnak. A boxer tenyésztése, tartása miatt nagyon-nagyon sok barátságot kötöttünk mi, mind Magyarországon, mind külföldön. Nagyon sok fórumon veszünk részt, kiállításokon, illetve hát a boxeres társadalom egy nagyon baráti társaság, mert nagyon sokszor megyünk együtt külföldre, kiállításokra. Persze ezek mindig hatalmas sztorik, mert nagyon sokat nevetünk, mindig van valami bénázás, vagy valami eltévedés, vagy valami izgalom, de hát ennek pont ez a lényege, hogy addig, amíg utazunk, addig folyamatosan vitatkozunk, beszélgetünk kutyákról, mindenki elmondja a véleményét, aztán utána vagy jutunk valamire, vagy nem, de folyamatosan együtt dolgozunk, és szerintem ez nagyon, nagyon fontos a tenyésztésben is, hogy a tenyésztők együtt tudnak dolgozni, és normálisan viselkednek egymással.